tekintet nélkül egyként vádoljuk a Jobbikot hazánk belső békéjének és külső megítélésének tönkretételével, jelenünk megkeserítésével és jövőnk kockáztatásával. Ebben kérjük morális, erkölcsi támogatásukat, támogatásotokat. Hát nem is tudja, hogy melyik országban van. Hallod? Hát egy akkora postaliska vagy, bazd meg. Téged van, hogy tévébe kell mutatni, de milyen galé vagy. Egy idős emberrel beszélsz. Hallod? Nem a port kell tisztelni az embert, te szar. Hagyjad már magadat. Lekvár geci vagy, bazd meg. Kinyalhatod. Hallod, mi? Hallod? Örülné, vagy, ha ilyen ember talán, aki kinyalna. Nem szabad, de hogy hagyjad már magadat. Lejutott egy fasiszta párt a parlamentbe. Jobb lenne, hogyha nagyobb lenne? Milyen fasiszta párt? Lenne a parlamentben? Mire alapozod az, hogy fasiszta párt? Mire alapozod? Kik az a zsidik? Kik az a zsidik itt a szar? Hát örülhetnének neki, hogyha egy fasiszta párt lenne, bazd meg. Ez miért lenne jó? Azért, bazd meg, akkor verhetnének a polávert, bazd meg, hogy egy demokrácia ellenes párt. Ezek a demokráciának a lételem a... Jobbik, bazd meg, mit akarsz te? Az, hogy kivőzésik a cigányokat, azért milyen cigánybűnözés. A magyarok nem bűnöznek? Hagyjad már magad, te lekvár, geci! Hagyjad már magad, te lekvár! Minek körülni jobban, hogy nyugi! Öt zsidóval, vagy öt cigánnyal állnál szembe? Nem kell nekem fényképpen, urat te a katodba! Táblácskáddal lomtod a levegőt. Öntetek a zsidókért, mert megértem, hogy éljenek. Tököljenek meg, bazd meg! Hadd nézzek itt a tankolót! Nézzem már tükörbe, te kutya! De szar! Hát még a rendőrök is egyetértenek vele, hogy cigánybűnözés, te! Ezért kérem önöket, hogy a helyszínt a demonstrációs jelleg beellőzésével hagyják el. Csoportosan hagyják el a helyszínt! Én úgy gondolom, hogy ez szabadságért álltam ki. És hogy összevernek ezért, tüzőket. Visszarúgsz? Nem rúgok vissza. Én meg nyugodtan verjenek össze. Én egy demokratikus államban. Úgy gondolom, hogy ez egy demokratikus állam. Én itt részt vettem egy olyan rendezvényen, ahol a szabadságért tüntettem. Ha ezért engem összevernek, hát ez az ő bajuk.